De szép út végén érkeztünk meg Farkas lakára, ahol csendült a tájra. Árpék háza meleg fényt gyújtott bennünk, s mintha régóta várt volna ránk ez az óra. Margitka főztje illatával körbeölelt, s minden fal egy darabka otthont mesélt. És esténként a finom pálinka, amit Árpi töltött, csendben oldotta bennünk a nap fáradt terhét. Nevetett a szó, az asztal körül idő sem sietett, és az idegemből hirtelen ismerős lett. Egy korty melegség, egy baráti gesztus, ami sokáig velünk jött tovább az úton, bennünk élt. A Gordon tetőn állva Jézus kilátó némán nézett a tájra, és ami onnan elég tárult, azt nem viszi el soha az idő árja. Hegyek és völgyek, zöldbe hajló messzeség, egy pillanat volt csak, mégis örökké bennünk él. Az út vitt tovább, de bennünk maradt mindenképp, és minden érzés, ahogy a hegyek mögül is visszaszólt valami régi, tiszta hívás és ígéret. Erdély, Erdély, hív a szél, és bármerre járunk, bennünk élsz rég. Hegyeken túl is visszatalál hozzád minden dal, minden emlék. Erdély, Erdély, szól a szív, ha messze visz is minket az út. Egy darab ég, egy darab föld, ami örökre bennünk marad és visszahúz. Hargít a csúcsán állva közelebb ért az ég. A szél tisztára fújt bennünk mindent, ami rég. Lépteink alatt a csend is beszél, és egyszerre lett könnyű minden, ami addig nehéz. A békeszoros roppant sziklái között megállt a szó, csak néztük, ahogy az idő is visszafordulott, ahol a természet az út, és minden elcsitul. A fenymesek mélyén hangzugás mesélt, mint a 1000 év hangja szállna felénk. Árnyék és fény váltotta egymást, s minden illat egy újabb emléket kért. Erdély, Erdély, hív a szél, csíkszered a fénye halkan ölelt át minket az utcákon lépve, mintha lassabban telne az élet. Székelyudvarhely tiszta szépsége szívbe íródott, egy város, ami nem csak látszik, hanem benned is ott marad. Nyerges tetőn a kopjafák között megállt bennünk a szó, ott a csend is súlyt kapott, és minden emlék mélyebbre íródott, mint bárhol. Az angyalkás templom csendje fölénk hajolt, mintha az ég egy pillanatra közelebb hajolna hozzánk, és az imák, bár hangtalanok, mégis messzire szálltak. Egy elárasztott falu templom tornya tükröződött a vízben némán, őrizve mindazt, ami volt, és ami már csak emlék, de mégis él tovább igazán. A Szalmak Alapmúzeumban nevet is töltötte meg a teret, Józsi bácsi álma ott valóra lett.
darab belőled, felül